Üdvözlöm, Árvai Zsolt vagyok, a pécsi Schneider Autóház Kft. Volvo márka képviseletének vevőszolgálati munkatársa. A Schneider Autóháznál tapasztalt és elhivatott Volvo szakértői csapat várja Önt. Márkaszervizünkben nem csak a legjobb kezekbe kerül gépjárműve, hanem megőrzi a garanciát is. Elektromos és hibrid autók esetében az akkumulátor garanciát is. Autóját mindig átvizsgálva és tisztán adjuk vissza. 5 évnél idősebb autók tulajdonosait is szeretettel várjuk a Volvo Classic kedvezményes programunkkal, ami a régió legjobb árait tartalmazza kiemelkedő kedvezményekkel. Motorolajcsere akár 59 000 forintos áron elérhető szervizünkben. A Volvo élettartam garancia programja egyedülálló a piacon, ami annyit jelent, hogy amennyiben gépjárművéhez egy Volvo márka szervizben vásárol alkatrészt, és ott a szakszervizben be is szerelteti azt, az alkatrész élettartam garanciával rendelkezik egész odáig, amíg a gépkocsi az ön tulajdonában van. Győződjön meg róla személyesen, várjuk szeretettel a Schneider Autóháznál.